Hiroshima. A szó hallatán még 65 évvel az atomcsapás után is mindenki összerezzen. Még akkor is nehéz elvonatkoztatni a történtektől, hogyha az egykori borzalmak helyszínén ma már egy jól működő, modern város áll, amelynek lakói ugyanúgy élik mindennapjaikat, mint bárki más. Még azok is, akik maguk sem értik hogyan, de túlélték a robbanást, és akik a romok hátán azonnal talpra álltak, hogy újjáépítsék otthonukat. Nukleáris energia elleni tüntetés Tokióban a Harajuku állomás környékén. A japánok jól tudják, hogy pontosan mi ellen kampányolnak. 1945. augusztus 6-a reggel 8 óra 15 perc. Hiroshima felett 600 méterre felrobban a világ első atombombája. A bomba, amiről mindenki hallott, de amiről mégis nagyon keveset tudunk. 1945 környékén 350-400 ezer ember élt itt Hiroshimában. Amikor ledobták az atombombát, 140 ezeren azonnal meghaltak. A rákövetkező években még 130 ezer áldozat volt. Hatalmas villanás volt. Körülöttem az egész világ sárgává, majd narancssárgává vált, és iszonyú lökést éreztem. És forróságot. És mindezt egyszerre. Kérem, próbálják meg elképzelni. Már Hiroshimában járunk. Ez a 81 éves férfi 16 évesen alig 2 kilométerre volt a robbanás epicentrumától. A mai napig nem érti, hogyan menekülhetett meg. 65 évvel később most külföldi látogatóknak mesél az élményeiről. Hiroshimában korábban minden rendben ment. Itt nem voltak bombázások. Azt mondtuk, az amerikaiakat nem érdekli Hiroshima. Számukra ez a város nem is fontos. Hát Hiroshima nagyon is fontos volt. Ezt később alaposan megtanultuk. Az előadás az Atombomba Emlékmúzeum alagsorában zajlik. Pár emelettel feljebb lehet megtekinteni a tárgyi emlékeket, amik megmaradtak az atombomba felrobbanása után. Egy óra, ami a támadás pillanatában állt meg. Megolvadt üvegek, és 2 hatalmas makett, ami a robbanás előtti és utáni pillanatban mutatja be Hiroshimát. Minden egyes tárgyi emléknek megvan a maga története. Ezt az iskolai egyenruhát például 3 kisdiák maradványairól szedték össze, egyikük sem élte túl a támadást. Az egyik legismertebb személyes történet ezé a 10 éves kislányé. Sasaki Sadako az évek során az atomtámadás miatt meghalt gyerekek szimbólumává vált. 10 000 kilométerre Hiroshimától most Budapesten járunk a japán iskolában. Az itt dolgozó tanárok között is vannak, akiket közvetlenül érintett az atombomba. Az édesapám túlélő. A nagyapám és a nagyanyám úgy szintén. Mindannyian jól vannak, de a nagyapám hátán van egy nagy égési sérülésből származó heg. Kisgyerekkorom óta, ha ránézek a sebre, mindig arra gondolok, mekkora bomba lehetett. Taguri tanár úr apai ágon Nagasaki, anyai ágon hiroshimai túlélőktől származik. Természetes, hogy ő is segít, amikor a budapesti japán iskola és a Virányos általános iskola kisdiákjai közös ügyön kezdenek dolgozni, papírmadarakat hajtogatnak. Japánban, hogyha csinálsz egy ilyen darút papírból, akkor valamit tudsz kívánságot csinálni. Sadako, az előbb említett japán kislány, miután 11 évvel az atomtámadás után leukémiával kórházba került, 1000 madarat szeretett volna meghajtogatni, hogy ő is kívánhasson egyet. Haláláig 644 origami darut készített el. A végén már ilyen kicsiket hajtogatott gyógyszerek csomagolásából egy tű segítségével. Mikor a budapesti gyerekek megtudták, hogy a fókusz stábja Hiroshimába készül, eldöntötték, hogy origami madarakat küldenek Sadakónak. Több mint 250-en dolgoztak, és 1600 madár készült el. A hiroshimaiak mindegyike először azt gondolta, közvetlenül mellé esett egy bomba. Később is csak nehezen hitték el, hogy a pusztítást egyetlen bomba idézte elő. Amikor Matsushima Keijiro kimászott az iskola romjai alól, embereket látott. Százával sétáltak a városközpont felől lassan és némán. A legtöbbjük csúnyán összeégett. Tetőtől talpig. Az egész testükről, az arcukról, nyakukról, kezükről lógott a leszakadt bőr. A ruhájuk rongyokban voltak, akik majdnem teljesen meztelenül jöttek. Ezek a felvételek az atomtámadást követő napon készültek, mivel minden, még a városban lévő szegényes orvosi felszerelés is megsemmisült, a sérülteket alig lehetett ellátni. Az égési sebeket jobb hiány étkezési olajjal és motorolajjal kenték le. A mai napig tisztázatlan, hogy Amerika miért dobta le a bombát Hiroshimára, majd pár nappal később Nagasakira. Egyesek szerint pusztán egy Szovjetuniónak szánt figyelmeztetés volt, mások szerint csak így sikerült kikényszeríteni a Szigetország feltétlen kapitulációját. Megint mások azt tartják, egyszerű fegyverkísérlet volt.
Valószínű, hogy mindegyik egyszerre. Tanaka Haruhiko professzor, a Hiroshima Magyar Baráti Társaság alapítója. 2 fél évet tanított Magyarországon, most ő segített nekünk Hiroshimában. A professzor a magyar és japán diákok papírmadarait teszi ki a Sadako emlékműhöz. Egész Japánból és sok helyről a világból küldenek ide gyerekek madarakat. Miután Sadako meghalt, az osztálytársai pénzt gyűjtöttek az utcai emberektől, abból épült fel a gyerekek hiroshimai emlékműve, rajta Sadako szobrával, rajta pedig egy origami daruval. A hiroshimaiak szenvedése nem ért véget az atomtámadással. Augusztus 6 után néhány nappal a segíteni érkező katonák közül sokan rosszul lettek és órák alatt meghaltak. Sőt, csak úgy, mint Sasaki Sadako esetében, még évtizedekkel később is jelentkeztek a sugárzás okozta végzetes tünetek, és tömegével haltak meg az emberek. Most a legtöbb hiroshimai célja és vágya az, hogy ami itt történt többé ne ismétlődhessen meg. Az itteni emberek érzelmeiben nem az Amerika ellenesség a legfontosabb, hanem a béke iránti oldhatatlan vágy. Ebisu, az örök vidámság istennője táncol a taiko dobok ritmusára. Hiroshima egy városközponttól nem túl távoli negyedében egy sintó szentélynél vagyunk. Egy termékenységi ünnep kellős közepén. A dobosok között feltűnik egy első látásra nem odaillő arc. Szirmai professzor több mint 1 évtizede él és tanít Hiroshimában. Tökéletesen beszél, ír és olvas japánul. Helyi barátaink keresztül tudja, hogy a hiroshimaiak az atomtámadást követő években bizonyos szempontból szinte számkivetettek lettek az országban. Máshol még házasodni sem nagyon tudtak. A betegségektől, a sugárzásnak a későbbi következményeitől félt mindenki, hogy esetleg beteg gyerek születik, vagy hamar meghal a partner, tehát ezért kerülték. Az amerikaiak eredetileg 17 lehetséges célpontot jelöltek ki az első atomtámadásra. Olyan helyet kerestek, ami pár kilométeres sugarú körben sík, nincs a közelben amerikai fogolytábor, és korábban még nem bombázták, hogy mérhető legyen a rombolás. A bomba mellett számos olyan eszközt is ledobtak, amik a légnyomás és hőmérsékletváltozást rögzítették. Akkoriban úgy tartották, ide 70 éven keresztül nem térhet vissza az élet. Valójában már a támadást követő 3. napon megindult a forgalom. Az emberek nem sokkal az atomtámadás után elkezdtek visszatérni a városba, és megpróbálták újraépíteni az életüket. Kis kunyhókat építettünk, még a városközpontban is. Az itteniek keményen dolgoztak, hogy újraépítsék életüket, és az egykori 350-400 ezeres Hiroshima ma már milliós város. Történetük örökre összefonódott a világ első atomtámadásával, amiben túlnyomó többségben ártatlan civilek vesztek oda. Az újjáépítéskor az egykori kereskedelmi kiállítóközpontot érintetlenül hagyták. Ez az épület volt a legközelebb, alig 600 méterre a robbanás epicentrumától. Ez és a 270 000 áldozat fotója, története őrzi 1945. augusztus 6-a emlékét, és táplálja a hiroshimai embereknek azt az oldhatatlan vágyát, hogy soha többé senki ne használjon atomfegyvereket.